2013-ban pedig a megvalósítása. A beruházások összértéke megközelíti az 5 milliárd forintot. Terveink szerint megújul a művészettörténeti jelentőségi kidolítatáknak módozata, látogatóvá válik fél évszázad elteltével a Vanida szultána fürdőről. A további turisztikai fejlesztések közül említése méltó egy modern művészeti központ létesítése, valamint megújul a szabadtéri színpad szépasszonyában. És azért küzdünk, hogy ott a csapadékvíz elvezetőség problémáját is megoldjuk. A környezettudatosság jegyében éghajlatvédelmi stratégiára adunk, erdőtelepítési programot adunk, és előrelépünk például a szelektív hulladékgyűjtésben is. Egerváros Gesztora a térségi hulladékberakók rekultivációs projektjének, melynek értéke ugyancsak mint egy 5 milliárd forint. Úgymond a múlt bűneinek rendezéséhez tartozik a déli partjövetben egy régi talajszennyezés kárára. Igen, tisztelt elnök úr! Eger és térsége országgyűlési képviselőjeként kettős kihívást igyekszem megfelelni. Egyfelől kezdeményezésen, interpellációim, Egerváros közvetlen autópálya kapcsolatának megvalósítását, a közlekedési infrastruktúra fejlesztését szolgálják, amelyek a vállalkozás ösztönzést és a munkahelyteremtést hivatottak elősegíteni. Kezdeményezésem alapján várható, hogy korábban a honvédségi célokat szolgáló egyes ingatlanok a város tulajdonába kerülnek, szolgálva ezzel a helyi lakosságot. A kormányzati szervekhez rendszeresen fordulok olyan ügyekben, mint az Egrivár állatmegóvása, közmunkamintaprogram indítása, a megváltozott munkaképességű emberek foglalkoztatásának elősegítése, a rendkívüli időjárás által okozott károk elhárítása, vagy éppenséggel a korábban a megyei önkormányzat által fenntartott intézmények helyzetének megnyugtató rendezése. Másfelől az Országgyűlés Önkormányzati és Területfejlesztési Bizottságának alelnökeként igyekszem hasznosítani több mint 20 éves önkormányzati, több évtizedes közigazgatási tapasztalatot. Nem véletlen, hogy Magyarország helyi önkormányzatairól szóló törvénytervezetéhez képviselőtársaimmal több mint 80 módosító indítványt nyújtottam be, elsősorban azért, hogy a települési önkormányzatok a helyi gazdaság szervezésében, a víz- és csatornaszolgáltatásban, a hulladékgazdálkodásban kellő kompetenciákra bírjanak. A nemzeti felsőoktatásról szóló törvényhez benyújtott javaslatunkat nem sikerült elfogadtatni, de nem tettem le arról, hogy az Eszterházi Károly főiskola fejlődését, rangjának emelkedését a továbbiakban is szolgálja. Igen, tisztelt elnök úr, tisztelt hölgyeim és uraim! A Városháza díszterme mai formájában 112 éve szolgálja Eger közéletét. Ebben az időszakban 1879-től egészen 1924-ig volt Eger polgármestere Jankó is Dezső. Engedjék meg, hogy ezúton is idézem Híressé Vált mondatát. E terem falait, átkos visszájtogás, tömös érdek és hívúság kielégítését célzó pártoskodás, faj, vallási és politikai gyűlölködés sose lássa. Mindig szeretett hazánk és városunk jól felfogott érdekei lebegenek a város atyáinak szem előtt. Köszönöm, elnök úr, megtisztelő. Felkérem Szabó Róbertet, a Heves megyei közgyűlés elnökét, hogy tartson a beszélgetést. Tisztelt köztársasági elnök úr, tisztelt polgármester úr, tisztelt ünnepi közgyűlés. Ilyen ünnepi közgyűlés, mint a mai, lehetőséget teremt arra, hogy rohanó mindennapjainkban megálljunk egy pillanatra, számot adjunk a Heves-megyei önkormányzat eddigi munkájáról, és újra felidézzük azokat a célokat, és azokat az értékeket, amikért és amik mentén dolgozunk, és döntéseket hozunk. Az, hogy a politika szolgálat, az emberek szolgálata. Ezért részesítettük előnyben a Heves-megyei embereket a bankkal és az internetekkel szemben.
Mi elsősorban a Heves megyei emberekért éreztünk felelősséget, az intézményeinkben gondolkodtakért, a gyermekeinkért, a dolgozóinkért. Ezért vállaltuk az eljárást, és vele járunk számos elmondást. Politikai értékrendünk központjában nem lehet más, csak az ember. A jelenkori súlyos európai válság és Magyarország helyzete is ezt támasztja alá. Nem állhatunk fel céljainktól. Mind-mind a Heves megyei önkormányzat. Mind a magyar kormány az emberek mellett áll. Ebből az álláspontból látjuk a világot, lehet, hogy éppen ezért kapjuk a pofonokat. Most a legnehezebb, de nem állhatunk meg félúton. Akik a bizalmunkat belénk fektették, azoknak látniuk kell, hogy nem veszíthetjük szem előtt a céljainkat. Azt, hogy szembeszállva az évtizedes igazságtalanságokkal egy nemzeti egységre, összetartozásra épülő sikeres országot, egy igazságos társadalmat teremtsünk. Egy olyan rendszert, ahol a magyarok a legfontosabb. A nemzeti érdekek megelőznek minden más érdeket, és a hazaszeretet az alkotmányi szerves része. A munkánkat elkezdtük, de a java még hátra van. Ahhoz, hogy sikeresek legyünk, be kell indítanunk a magyar gazdaság növekedését. Új munkahelyeket kell létrehozni. Növelnünk kell az ország versenyképességét. A megyei önkormányzatok a jövőbeli feladata elsősorban ezen gazdasági célok helyi koordinációja lesz. Vállalkozások fejlesztési céljának támogatása, az értékteremtő külföldi tőke beáramlásának elősegítése, a fejlesztési források helyi felhasználása készítése. Mi a Heves megyei önkormányzatnál erre a munkára felkészültünk, és mint a területfejlesztés megyei centruma, céljainkat folyamatosan szem előtt tartva mindent megteszünk Heves megye és Heves megyei emberek sikeres épület és érdekéért. Köszönöm szépen a figyelmet!